Köszöntöm Önöket, ez a Sztárfőzde, Molnár Róbert vagyok, vendégünk pedig Pál Tamás, szia! Szervusz, Robi! Színész, énekes, szinkronszínész, a Megasztár második részéből ismerhetünk téged. Így van. Hogy volt az egyébként, hogy ha nem is relatíve gyorsan estél ki, de azt hiszem, hogy nyolcadik lettél. Hát ez körülbelül fél úton. Aha. Igen. És mégis számomra abszolút ismerős volt a neved. Az az igazság, hogy szerintem ez egy nagyon szerencsés időszak volt, mert a műsor nagyon-nagyon sikeres volt, a legsikeresebb az összes, igen, közül, tehát tényleg óriási volt az érdeklődés, és azért azt gondolom, nem voltak még konkurens más tehetségkutatók, tehát nem volt az, hogy elárasztotta a televíziós piacot ez a fajta műsor, tehát jobban megmaradtak az emberekben azok is, akik mondjuk nem döntősök lettek, vagy nem a, már úgy értem, hogy nem a dobogón álltak. Nem. Tehát a 12 döntős, a mi döntősünk, ráadásul meg az is fontos, hogy együtt mentünk mindenhova turnézni. Tehát azt a nyarat mi teljesen együtt, tehát nem volt az, hogy mindig csak a győztest hívták, és akkor a többiek egyáltalán nem is léptek föl. Mindig csak és kizárólag egybe ment az egész műsor, úgyhogy mindenkit látott a közönség. Csalódás volt a nyolcadik hely? Vagy azt mondod, hogy ez is egy szép eredmény, főleg annak tükrében, hogy az első szériába, Tomi, be se került? Hát annak tükrében természetesen nem, de teljesen őszinte leszek egyébként. Abban a pillanatban természetesen úgy éreztem, hogy ez még nem az én időm, én még maradhattam volna. Tehát ilyen értelemben valóban akkor csalódás volt, de nem csinálnám másképp, hogyha most újra kezdeném. És jelentkeztél most azóta valamelyikben? Nagyon vicces, mert egyébként a... Vagy hívtak valamelyikbe? A másik nagy kereskedelmi csatorna, igen, tehetségkutatójának első szériájába én elküldtem a jelentkezésemet. És pedig azért, mert nagyon sokan elkezdtek kérdezni, hogy hú, ez lesz, nem mész? Hát mondom, én már voltam egy tehetségkutatóban, megismert az ország, vagy legalábbis egy nagy része. Ez van teljesen abszolút nem helytálló, hogy én most elmenjek egy másikba. Tehát akkor miért és hogy? De mondom, azért elküldöm, ne mondhassa senki azt, hogy nem jelentkeztem. Föl is hívtak, azt a szerkesztőt ismertem, úgyhogy meg is beszéltük a telefonban, hogy ha én vagyok az a Pál Tamás, akkor ismerjük egymást. Nem mondtam, hogy figyelj, én ezért küldtem el a jelentkezésem, mert hogy ne mondhassa senki, hogy de hülye voltál, és miért nem küldted el. De utána kérdezett, és hát mondta, hogy nem, természetesen. Úgyhogy én tudtam ezt, hogy nem lehet. A konkurencia miatt a két csatorna? Nem hiszem, én valószínűleg arra gondolok, hogy azért a Megasztár volt már akkora sikert hozó, hogy ez akkor talán furán vette volna ki magát. Ma már úgy tűnik, hogy nem probléma az, nem, hogy valaki ma már teljes máshol... az átjárás ilyen, igen, tekintetben. Igen. Főzzünk, főzős, jó, vagy? Abszolút. Én mostanában nagyon ráálltam azokra az ételekre, amik úgymond egyszerűbbek, hagyományosabbak. Nem nagyon szeretek hát nem is tudom, hogy mondjam, hogy a magyar konyha keretein belül elkalandozni, tehát kifejezetten azokat az ételeket szeretem, amik úgymond egy magyar család háztartásában egy hónapban biztos, hogy előfordulnak, úgyhogy paprikás krumplit választottam. Egyszerűség forever, így nagyon van, finom lesz, az már biztos, kitűnő alapanyagokból készítjük el. Ugyebár vöröshagymát azt én már itt felkockáztam közben. Látszik is egy picit a szemeden. Igen, azért próbáltam egy kicsit megoldani ezt a dolgot, úgyhogy az most már ne csípje, úgyhogy hevítsünk zsiradékot rendben a serpenyőbe, és az lesz az első, és utána majd megy rá a hagyma. Kiváló a Samsung sütünk. Azt tudtad, hogy a Samsung is csinál ilyeneket? Én egyébként mostanában gondolkodtam azon, hogy le kéne cserélni, mert egy elég régi típusú van, és nagyon szemezek az ilyen típusú. Nagyon jók a Samsungok, és nyilván, hogy az okos televíziónk is Samsung, és az okos tévén már így nézhető a konyha tévé, a hubból ki kell választani, és így, tehát kint van az ikonja. Rajta? Hát akkor az a legjobb egyébként, ha a konyhában van egy ilyen tévé, nem? És az a biztos. Rendítsek, fönt van a serpenyő, mi legyen, igen, az első lépés? Akkor teszünk bele olajat. Okay. Jó. Későn kezdtél el énekelni, relatíve, hiszen akik nagyobb énekesek lettek, vagy ismerjük őket egy kicsit jobban, mind azzal kezdik, hogy hát már 4 éves koromban énekelt, te 16 évesen kezdtél el énekelni, karaokival. Volt azért előélete az éneklésednek? Annyira sok nem a kórus éneklésen kívül, de az az igazság, hát ugye meg kellett várni azért, hogy mutáljon a hangom. Tehát... Egyébként nekem nagyon nagy problémám volt gyerekkoromban, hogy folyamatosan fel kell szúrni a fülemet többször is, és ezért egész picinek kivették az ormandulámat. Ami gyakorlatilag csak azért fontos, mert ugye eléggé befolyásolja az ember beszédhangját is.
most nem ezért vagyok ennyire nazális, hanem mert állatira megfáztam nemrég, ami viszont nem annyira jó, mert az ember azért jobb, ha vigyáz a hangjára. Mehet bele szerintem akkor a hagyma. És karaokival megindult a te éneklésed? Tulajdonképpen igen. És akkor már kiderült, hogy baromi jó énekes leszel? Vagy, hát azért, vagy olyan tehetséges vagy, amire érdemes odafigyelni? Ha visszahallgatnánk az akkori 16 éves kori éneklésemet, az szerintem annyira nem lenne. Én addig fölkarikázom a kolbászt, ugyanis amíg te ott pirítod a hagymát, addig... Háromféle kolbász van egyébként az asztalon. Lángolt, füstölt és lecsó kolbász. Én kifejezetten ezt a típusút szeretem, úgyhogy a lángolt meg a füstölt lesz az, ami belekerül. És mi lett az énekléssel a karaokizás után egyáltalán? Akkor felfedezett valaki? Vicces volt, édesanyám, aki egyébként remekül főz, igen, és akitől azért igyekszem néha tanácsot kérni, ő azt hitte, hogy amikor én az egyik reggeli műsorban 16 vagy 7 évesen elénekeltem a Just a Gigolót, igen, akkor hát utána onnantól kezdve szárnyalni fogunk, hiszen az ember benne van a tévében, persze, akkor biztos várták. Valószerűtlen, hogy reggel 3-7-kor bármilyen zenei producer is a reggeli műsort nézte volna. Úgy, és utána oda telefonál, megszerzi a mobiltelefonszámodat, és rácsörök, igen. Így van, úgyhogy ez akkor még nem volt. Én ezt beleteszem. Bele. Ugye az kell, hogy egy kicsit kiolvadjon abból is a... Nagyon szép piros színen ezt mindjárt a hagymának. Így van. Szeretem. Na de aztán hogyan tovább, hiszen gondolom a karaokizás, meg a Megasztár kettő között eltelt idő, és az te, jó sem, néhány te sem tétlenkedtél addig. Akkor mentem el Földesi Margithoz, az ő színjáték dráma stúdiójába végül is fölve, és ugye mint színész kezdett el velem foglalkozni, mert ez is megvolt már így iskolai színjátszókból ez a kedv, de igazán nem tanultam ezt sehol, és akkor egy picit az éneklés úgy háttérbe szorult, hogy ő nyilván kihasználta, hogy tudok énekelni, tehát azért az egy-két zenés darab, mint a Képzelt Riport, vagy a Jó estét nyár, jó estét szerelem, abban persze tök jó volt, hogy én tudok énekelni, de nagyobb hangsúlyt helyezett arra, hogy prózai színészként is képezzen engem. És akkor ebben jött bele tulajdonképpen 2004 nyarán, amikor én ott már elég sok darabban játszottam, és elég változatos szerepeket, hál' Istennek. Tehát nem kerültem abba a skatujába, hogy nem tudom, csak ilyen olyan típusú szerepeket játszom. Hát nem vagy egy síkú valószínűleg. Ezt igazából a Margitnak köszönhetem. Ő az, aki kihozta belőlem ezt a lazaságot, nyitottságot, mert én elég zárkozott voltam egyébként előtte, ami talán most már furcsa. Akkor hogy viselted a Megasztárt? Hiszen ott aztán ki kellett nyílni, nem volt mese. Az érdekes volt, mert a Megasztárt, tehát amikor elindult az első élőadás, amikor tudtuk mindannyian, hogy élőadás már nem felvételről megy, hát akkor persze nagyon izgatottak voltunk, de iszonyatosan spanolt az, hogy bent van annyi ember. Adrenalin forever. Igen, és addigra azért már nyilván az segített, hogy jó néhány olyan előadáson túl voltam, akár a korai LGT-s vokálozások kapcsán is, hogy nem okozott problémát az, hogy tényleg kilépjek a színpadra. Kicsit lehúztam, hogy ne égjem meg. Igen, azt akartam is mondani. Korai LGT, ez érdekes, tehát te vokáloztál, hogyha jól tudom, az LGT-ben. Ez egy iszonyatos nagy dolog lehet egy énekesnek, főleg ilyen fiatalon. Ez azért történhetett meg, mert mi játszottuk a Képzelt Riport musicalt, és erre egyszer eljött a Presser Gábor, és akkor ugye az ő fejében már megfogalmazódott, hogy ennek lesz 2002-ben az LGT Fesztiválon, amit az Óbudai Szigeten rendeztek meg, egy koncertverziója, és mindenképpen szeretne, hát ha nem is táncosokat és nem is vokál, de ennek valahogy egy ilyen furcsa egyvelegét szerette volna a szólisták mögé, úgyhogy ezért kerülhettünk bele. Az baromi nagy élmény lehetett, nem azért egy LGT-vel fellépni, tehát az abszolút iszonyatos lehet. Most közben itt... Én ezt közben nem raknám vissza, nehogy megkeseredjen a hagyma, hanem ugye, inkább én segíts is vagdalkozom. Is, mert ezzel egy karikára? Ezt majd aztán fölvágom így. Tehát én olyan picikre tolod? Én ilyen körülbelül ekkora kockákat szoktam, így. Jó. Az édesanyám féle paprikás krumplival nekem mindig egyetlen problémám volt. Igen. És gyerekként persze nem tudtam, hogy ez miért van. És csak én ilyenekre ezt megveszük, rendben van. Megvan véve. De azért, mert mindig, illetve nem mindig, de nagyon sokszor nagyon vizes maradt. Tehát nagyon sok leve maradt. Leve,
Aztán persze megtudtam, ugye, hogy hát, valószínűleg azért, mert nem ez a keményítő, ami a krumpliban van, ugye nem főtt ki belőle, nem, ezért nem sűrűsödött be. Úgyhogy, de miket tudsz? Úgyhogy hát ennek azért én utána néztem, utána olvastam, és ezzel nekem mindig bajom volt, hogy miért van az, hogy a paprikás krumpli gyakorlatilag mindig csak másnap ehető, mert ugye addigra besűrűsödik. Igen. Főleg, ha betesszük a hűtőbe, akkor azért ez egy többnapos ennivaló. És én voltam a legjobban meglepve, amikor elsőre sikerült olyat alkotnom, mint kiderült azért, mert hát megvártam ugye, hogy ez a bizonyos... Vannak, akik egy kicsit szétnyomkodnak néhányat, és akkor a krumpliban lévő keményítő azt besűríti. Vannak, akik levest is főtt krumplival, összenyomkodott főtt krumplival sűrítenek be. Igen. Hát gyakorlatilag ugyanúgy van benne keményítő, mint mondjuk a lisztben a rántásnál vagy a habarásnál. Aha. Vagy például a kínai ételeknél azért van az a furcsa gumiszerű lucskossága, mert hogy keményítőt adnak hozzá, kukorica keményítőt mondjuk, és attól lesz ilyen nyúlós. A keményítő ez egy nagyon nagy csoda. Rendítsek. Jöhet is bele? Igen, okay. Beletesszük, és akkor utána majd szépen kicsit összepörgetjük. Fel kell majd önteni vízzel, úgy van. Hogyan alakult az életed a Megasztár után? Gondolom, ott volt egy felfutás. Igen. Aztán meg jöttek a következő szériák, és lett egy ilyen kicsit elfelejtős rész. Igen, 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 igen. Tehát volt ebben azért egy ilyen mély pont, vagy hogy is mondjam, egy ilyen leszálló ág. Azt hogy nem volt folytonos. Fura volt, mert én nem akartam, hogy is mondjam, semmi olyan óriási dologra vágyni. Ha a fellépéseket, mint bevételi forrás tekintettem, akkor abszolút nem voltam, úgy érzem, telhetetlen. Kénytelen voltam más irányokba nézni, pontosan azért, mert hát a fellépések azok elmaradoztak, és teljesen érthető volt ez, hogy nyilván a közönség is, és a szervezők is az újabbra. Jöhet is bele. Elkalandoztál a civil élet felé? Vagy mindig maradt a színház, éneklés, szinkron? Nem igazán. Tehát, ezt közben mondom, arra szoktam csak figyelni, hogy éppen hogy csak ellepje. Tehát nem is kellene nagyon sok. Oké. Okay. És nem nagyon utána már, nekem előtte volt, meg aztán előtt volt civil életem. Hát ezt mondhatom tulajdonképpen, a fővárosi vízműveknél dolgoztam. Mit csinálta? Hát ott ilyen számítógépes munkát végeztem. Tehát nekik van egy laborjuk, ami a saját a budapesti ivóvizet vizsgálja, és ott dolgoztam én ilyen számítógépes adatrögzítés, a labor, nem is tudom, epicentrumát alkottam. És a Megasztár után ez már gondolom nem volt. 10 napig még létezett, mert hogy a főnököm nagyon örült, igen. A főnököm nagyon örült, hogy nekem sikereim vannak, de jöjjek már vissza, mert hát nagyon hiányzom a munkából, viszont nem tudtam egyszerűen összeegyeztetni. Persze. Úgyhogy, de viszont nagyon, abban szempontból nagyon hálás vagyok ennek a cégnek, mert abszolút kiálltak mellettem, és támogattak is, és azt mondták, hogy menjek el nyugodtan fizetés nélküli szabadságra, ha esetleg nem jön be a dolog, akkor vissza tudok jönni. Ez egy nagyon rendes dolog tőlük, ez abszolút. Abszolút én azt gondolom, hozzáállás. Hogy talán egyedülálló Magyarországon, legalábbis nem tudom, hogy melyik nagy ilyen multiszerű vállalat vállalná ezt be, majdnem olyan, mintha nem tudom, gyerekszülési szabadságra igen. Mentem volna. Teljesen jó. Most szinkron színészet van, meg játszol is. Igen, tehát most elmentünk ebbe az irányba. Közben egy nagyon pici sót azért teszek bele, hogy azért az nem maradjon el. Oké. Okay. Jó. És nagyon jó a... Na, látom, te igen. Is kiszúrtad a... De én ezt abszolút minden alkalommal teszek bele, mert az a fajta paprikás krumpli, igen. Amit most csinálunk, az igen. Igazából nem édesanyámtól származik, hanem én ennek a neten olvastam utána szintén, és ott kifejezetten írták, hogy használjunk hozzá, úgyhogy azóta van az én háztartásomban is rendszeresen vegette. Színház. Ez ugye a Földesi Margit miatt elég sok volt, aztán megszakadt, tehát a kettő valahogy együtt nem működött. Ugye nagyon sokan a musical miatt találják meg a színház és az éneklés meccés pontját, ami hát mindenki azt mondta, hogy főleg ugye elénekeltem a műsorban a Webber Musicalnek a Sunset Boulevard című dalt, és hát akkor mindenki
neked musicalbe kell ott játszani. A helyed, aha. Én mondtam, hogy attól, hogy valaki elénekel jól egy musicaldat, nem feltétlenül. Tehát nyilvánvalóan azért azt be kell bizonyítani, hogy erre én alkalmas vagyok. Színházzal az a helyzet, illetve az énekes színházzal, hogy az én hangfajom, ez a bassbariton, ez nem igazán, tehát nem fiatal szerepekre íródtak ilyen dalok, úgyhogy azokat a szerepeket, amiket el tudnék énekelni, az még fiatal vagyok. Ezért ez egy nagyon furcsa, hogy is mondjam, szituációt eredményez, mert így nehéz megtalálni azokat a szerepeket, amik valók nekem, amiket el tudok énekelni, meg hogy előtérbe is legyek kvázi addigra, amíg mondjuk elég idős leszek ahhoz, hogy már ezeket a szerepeket eljátszam. Én ha így járnék, biztosan úgy gondolkodnék, hogy ú, de jó, mert mondjuk 40 éves koromban ott lesz a muníció. Tehát olyan, mint hogyha azt mondanák, hogy figyelj ide, 15 év múlva kapsz egy ládányi pénzt, sok munkát, minden izé, tehát ott van potenciálisan a... Csak addig kell ki, valamit csinálni. Igen, ez okozza most a nehézséget. Én addig, azért, hogy bocsáss meg, hogy az idő, ezt füstli. Igen, kifejezetten füstölt virslit szoktam belerakni. Közben lassan felforr a víz, de baj ugye természetesen nincsen, hiszen szinkronból jössz, szinkronba mész, sokat szinkronizálsz. Igen. Tehát ugye én viccesen, de végül is valószínűleg teljesen, hogy is mondjam, valósan is mindig azt szoktam mondani, hogy most is a hangomból élek, annak ellenére, hogy a közönség ugye nem színpadon lát, hanem gyakorlatilag nem is tudja, hogy téged hallják. Mert ugye beszélgettünk itt előtte, elárulhatjuk azért, hogy te is foglalkoztál ezzel ugye a narrációval, meg a te hangodon abszolút hallani ezt. Én így hétköznapi beszélgetésben nem szoktam, tehát akkor nem gondolják, hanem amikor így beszélek egy kicsit mondjuk narrátorosabban, persze, vagy egy nagyon picit lenyom, vagy egy kicsit játszik így úgy amúgy, tehát vagy följebb, vagy lejjebb, tehát mindenképpen figurában csinálja, akkor jaj, tényleg ezt már hallottam. De én az a típusú hang vagyok, akit nagyon sok mindenre használnak, hála Istennek, mert nem annyira ez is a változatosságod, igen, tehát nem az a karakteres, akit egyszer meghallasz, és azt mondod, hogy ezt már hallottam, és akkor hiába mondja azt, hogy az elefántok éppen merre mennek, tudod, hogy valamelyik bűnözős filmben ez már gonosz volt. Nyilván, hogy ennek megvan a maga átka sajnos. Igen. Hát most ez a paprikás krumpli egy kicsit itt el fog nekünk rotyogni. Rendben ezért, van. Mert lejjebb vetted egy picit, ugye? Egy picit, hogy jó, ne csak a széles. Rendben. Én azt mondom, hogy hagyjuk egy csípetnyit a paprikás krumplit főni, hamarosan visszajövünk, és onnantól kezdve már gondolom, hogy csak a véslét kell a végén belakni. Mindjárt jövünk vissza. Ez itt még mindig a Sztárfőzde, vendégünk még mindig Pál Tamás. Videoklippedet láttuk, mondd el címmel. Mikor ez? Ez 2008-as, ez tulajdonképpen az én legutolsó ilyen pop videoklippem, vagy popzenei videoklippem, nem is készült azóta semmi. És tulajdonképpen azért szeretem nagyon ezt a dalt, bár most saját magamat fogom fényezni ezzel, de én zenét kevésbé szerzek, inkább dalszöveget szeretek nagyon írni. És ez a leginkább egy mellévő, és tényleg olyan dalszövegem, ami nem a hagyományos, jaj, de szeretlek, miért mentél el, jaj, de hiányzol, hanem egy picit ilyen, hogy is mondjam, kicsit csavarosabb a dolog. Én úgy szoktam mondani, hogy Dr. Pál Tamás pszichológus tanácsadója. Megfejtette saját magát. Szakítás előtt álló egyéneknek, hogy hogyan mondják el a páritnak. Rendben van. Hogy állunk? Szépen sűrűsödik egyébként. Igen, a paprik. Kicsit talán jobban is, mint azt én gondoltam. Sűrű. Kavarjuk meg egy nagyon picit. Igen. Na most én mindenképpen azt szeretem. Egy picit. Igen. Mindenképpen azt szeretem. Talán egy kicsit kevés rajta most a... De most már nagyon szépen sűrűsödik. Én mindenképpen azt szeretem, hogyha jó sűrű és hát ez szapja az lesz. Is. Úgyhogy én most beledobálom a virslit. Jó. Miért nem született azóta sem popzenei albumod, dalod? Nem vonz a dolog? Az az igazság, hogy ugye volt egy ilyen elég nagy válsága a könyvzenei iparnak az internetes letöltések miatt. És ez
Azt megtalálni, hogy mi az az új formája, hogy az emberekhez el lehet juttatni. Miért van az, hogy az emberek azt gondolják, hogy a zene ingyen van? Én azt gondolom, hogy az internet az nagyon jó arra, hogy az ember népszerűsítse saját magát. Hát, ha át tudod saját magadba konvertálni azt, hogy én most azért csinálok videóklipet, azért csinálok új dalt, hogy magamat népszerűsítse, hogy te ismert legyél, hogy ezt mindenki megnézzem, ezért, azért, amazért. Akkor ez mindenképpen működik, de emögött minden, tehát kell lennie egy olyan anyagi bázisnak, amire azt tudja valaki mondani, hogy igen, oké, akkor én ezt elfogadom, belerakom. hogy ez így működik, belerakom, amit akár, ha maga csinálja az ember, mondjuk lehet, hogy meg tud oldani fellépésekből, hogy akkor ezt beleteszi, de hát mögöttem nem állt aztán olyan stáb, aki azt tudta mondani, hogy úgy látja, hogy beleteszi ebbe a pénzt, úgyhogy én azt mondtam, hogy felesleges azért nekem magamnak költségekbe verni magam, hogy egy ilyen pici piacon ennyi sok énekes között kitűnjek. Akkor azt mondtam, hogy inkább próbáljuk meg ezt a színházi vonalat, és abban érvényesül. És ahhoz nem lenne kedved, hogy írni néhány ütős dalt, írni egy albumot, játsszák a rádiók, nyilván ebből sok pénz nincsen, meghívnak szerepelni ide-oda, nyilván ebből se, de vannak haknék, és akkor el tudsz járni, vagy tudom én, diszkókba 20-25 perces fél playback fellépésre. Ez már neked nem tetszene? Mert a lehetőséged megvan rá. Azért nem, mert ráadásul az a típusú zene, amit én csinálnék, semmiképpen nem passzolna oda. Mindenképpen talán eleve élő zenei kísérletet igényelne. Nekem 2005-ben jelent meg nagy lemezem, és én arról vittem sokáig dalokat ilyen CD-s félplaybackes fellépésre. Hát azzal az volt a baj, hogy ugye láttam én a közönségen, hogy annyira nem tudják ezt a szakmai szemmel, ugye olyan ütemszáma volt ennek, aminél nem lehet eldönteni, hogy akkor most hol kell tapsolni a 2-4-et, tehát se nem volt gyors, se nem volt olyan lassú, hogy andalogjanak. Levettem közben a tűzről, mert úgy látom, hogy teljesen besűrűsödött, és ez az, ami nekünk kell, és nem akarom, hogy most már odaégjen. Úgyhogy... Gyakorlatilag a füstlinek tényleg csak át kell melegednie, igen. És ezen szépen lassan túl is leszünk. Úgyhogy szinte gyakorlatilag kész van, ezt közben le is vehetjük. Jó. Igen. Úgy. Így van. Igen, itt feleslegesen. Van benne kolbász és virsli is. Szerintem teljesen rendben Abszolút. Van. Abszolút. Szóval most mindenképpen az történik, hogy ráadásul, hát azért ugye, ahogy beszéltünk, az internet hozta ezt, ugye Facebook is hozta ezt a dolgot, hogy az ember azért igyekszik jelen lenni. Úgyhogy StarClick, oda is írsz blogokat. Igen, az én oldalam, ami meg van osztva ezzel a StarClick-kel például, ott, és én azért szeretem ezt nagyon, mert tényleg az jelenik meg, amit én akarok. Amit én tudósítok magamról. Például talán most már ezt elárulhatom, mert sokáig titkos volt a projekt, hogy itt karácsony közelettével lesz új Walt Disney mozi, a Jégvarázs című film, aminek az egyik főszereplőjét én szinkronizálom, és énekelhettem is benne egy nagyon jó dalt. Úgyhogy például ezzel kapcsolatban mindenképpen szoktam így megosztani információkat, igyekszem egy, hogy is mondjam, sokszor heti rendszerességgel tudósítani magamról. A szinkron az ugye az egy háttértevékenység, az kevésbé, hogy is mondjam, annyira érdekes, mint hogyha az ember mondjuk játszik egy szerepet, tehát az néző nem tud eljönni megnézni. De most az is van, ugye színházi előadásunk is van, a Párna ember című darab. Elégedett vagy? Mert ezek jó dolgok, amit most mesélsz. Igen, én abszolút ez egy jó érzem, fajta élet. Én azt érzem, hogy változatos az életem, rugalmas tudok lenni, sok mindennel tudok foglalkozni. Úgyhogy mindenképpen kiélvezem ezt az oldalát. Nyilván, ami a szakmával jár, egyfajta ilyen-olyan bizonytalanság, az mindig ott lebeg, de mindig ott lebeg az is, hogy hozhat olyat az élet, amit ma még nem tudok, hogy esetleg holnap milyen lehetőség talál meg. Magánélet, én hogyha jól tudom, akkor te 2004-ben igen fiatalon megházasodtál. Igen, de hát most már külön élünk a feleségemmel, úgyhogy én Újpesten lakom, és van egy 8 éves, most lesz 8 éves januárban egy kisfiunk, úgyhogy sokat találkoztok? Abszolút, jó apa vagy? Abszolút igyekszem jó apa lenni, emellett a hektikus élet mellett is, de mindenképpen azt ki kell emeljem, hogy hála Istennek a tendencia ellenére, amit általában az elvált szülők mutatnak, mi jó kapcsolatban. Ez jó, ez mennyire fontos. Mit kívánhatok neked mondjuk az elkövetkezendő 5-10 évre, hogy a mély hangoddal kellően idős legyél ahhoz, hogy mély hangú felnőtt ilyen szerepüveket kapjál mondjuk zenés darabokban? Talán igen. Tudod, én mindig azt szoktam mondani, ilyen Pierce Brosnan típus vagyok, aki ugye ahogy öregszik, úgy lesz egyre sármosabb.
Legyen így! Úgyhogy nagyon remélem, hogy később megtalálnak majd ezek a szerepek. Hát én ezt kívánom neked, hogy találják meg, és továbbiakban is ilyen kiegyensúlyozott frankó életet sikerüljön élni. Köszönöm szépen! Kedves nézőink, elköszön a két méhangú fiú. Így köszönjük van. Szépen, hogy néztek minket. Mindenképpen kukkantsanak bele a Rántotta című műsor folyamunkba, mert ott meg az egyik általam ismert legkülönlegesebb rántottát készíti majd el. Tomi, köszönöm szépen, hogy megnéztek minket.